Sziasztok, én Encraft vagyok, és ebben a mai videóban folytatjuk a slime rangerezést. És ugye ott tartottunk, hogy ugye eladtam a sok pink plortot, és szereztünk ugye slime-okat. Itt le is esett ugye a gyümölcs már. Hát gondoltam, hogy egy videó alatt így leesik a gyümölcs. Videón kívül semmit nem csináltam, hogy nehogy véletlenül akkor pukkasszak ki egy óriás slime-ot, vagy lemaradjatok fontos részről, ezért inkább én semmit nem csináltam, mert gondoltam, hogy ez úgy jobb, ha mindent veletek csinálok, és szerintem majd amúgy, hogyha bárkit érdekelne, szerintem nem sokára lesz megint, folytatjuk a Vincével a sorozatunkat, a Minecraftozunk Vincével, de most én azért nem ezzel törődök, mert ez nem Minecraft, majd ha Minecraftozni fogok, akkor arról is lesz szó. Viszont ugye megint arra lesz szó, hogy ilyen slime-okat ugye, szerintem nem, az már sok. Még szerintem úgy, nem tudom, még nem sokára ugye tudunk majd venni még a ketrecet slime-oknak, mert ugye ennek kéne egyelőre ketrec, viszont kéne gyűjtenünk répát, mert ez a répát nagyon-nagyon szereti, és oda is el kéne mennünk, mert ott is van egy újítás. Hát repülni még nem tudok, mert nincsen jetpackem. Viszont itt vannak ilyen ajándékok, amik nagyon aranyosak szoktak lenni, ilyen kis cicás, meg másféle kis ajándék, és ebből megkapjuk a rózsaszínt, ami nem így fog kinézni, hanem pontosan úgy, és én a gombát nem tudom kiszedni a földből, az viszont kár, az menő lenne, ha még azt is ki lehetne szedni, viszont nem akarok így most vízbe esni. Ott van még egy ajándék, most ilyen ajándék keresésre indultam, remélem ez nem olyan lesz, de hát ez pont olyan, viszont legalább ezt kirakom a cicaketrecre, mert valószínűleg, hogy lesz cicánk. Szóval igen, ilyen rózsaszín lett, ilyen kis csillámos lett, neki mentem a falnak. Ilyen kis cukika lett, ami otthon van nekünk, az is olyan lett. Répa. Hát, sajnálom kicsi slime. Vagy hát, tudod mit, kicsi slime? Tessék, ezt neked adom. Mi ilyen kedvesek vagyunk, még a slime-oknak is, kóbor slime-oknak is adunk enni. És tudom, hogy ez nem olyan, ez viszont nem olyan, hogy utána ők is mondjuk meghálálják valamivel, hanem ez nem csinálnak semmit, csak a mi kedvességből adunk nekik, vagy hát neki répát, mert ne. És nehogy a répát adjam el, azt úgy nem is lehet más dolgot eladni, csak plortokat. Viszont most már ugye meg tudjuk venni ennek a kis slime-nak a ketrecét. Itt lesz neki pontosan slime ketrec, és szerintem azért dupla falas. Akkor szerintem, ha van, hát nincs annyim, egyáltalán nincs annyim, akkor legyetek jók, egyelőre ennyit rakok be nektek, hogy szépen egyetek, ne legyetek doggy slime-ok. Viszont titeket is meg kéne már etetnem. És akkor az egyiket én ezt arra fogom használni, hogy ezzel díszítem a házamat, mert hát miért ne legyen szép házam. Amúgy, ha már jobb fejlesztésem lesz, akkor már azt is meg lehet csinálni, hogy más színű legyen a házam. Azt én viszont már nagyon várom. És már tudunk üzletelni másokkal. Igen, és nem értem, de biztos cserélek veled, ha olyat adsz. Hát, jól van. Akkor adok neki
Hát egyelőre ezt ide rakom, mert most nem tudom máshova elrakni. Adunk neki egy kakast. Kell neki ugye adni egy kakast. Vagy nem, azt pont, hogy ad. Na, hát ennyire nem figyelek, hát nézzétek már. Nem figyelek. Nekünk 3 cicát, egy éjjeli slime plortot és 5 rózsaszín plortot kell. Szerintem az 5 rózsaszín plort a se perc alatt meg lesz, viszont már azzal lehet, hogy lesz baj, hogy tudjuk. Jaj, oda kell bele neki is a szívókába. Nem tudok jobb szót, ebbe kell belerakni neki is. És akkor 3 macska és egy éjjeli plort, és szerintem akkor viszont azzal kezdek, hogy viszek gyümölcsöt az éjjeli a tündérnek, hogy adjon nekünk plortot, és kereshetnénk is ugye cicákat, hogy ugye tudjunk neki adni 3 kis cicát. Ha jól tudom, valahol erre vannak Júj, tényleg nincsen nekem olyanom egyelőre. Akkor júj, nem akarok meghalni. Júj, ott is van már egy cic. Jaj. Az a baj, hogyha megeszik a más plortját, ugye, akkor hát ők is teljesen átváltoznak. Az meg nekünk nem túl jó, mert nem jó nekünk az. Ez nem kell nekünk, és ez se. Viszont Júj, ne, ezt nem szabad nekünk hagyni, ugye, hogy az ilyenek piszkálják a slime-okat, meg kell őket védenünk ezek elől, mert ezeket, ha víz éri, természetesen ők is ugye meghalnak. Viszont minket is tudnak sebezni, nem csak a slime-okat, ezért meg kellett védenem magamat is, meg szegényke slime-okat is, mert ők nem tudnak támadni, csak meg tudnak nagyon rémülni, viszont akkor ijesztő kicsit a pofikájuk, mert hát ugye meg vannak rémülve, és hát senki sem szereti, ha meg van rémülve valamitől. Ezért kockaepret viszont hozhatnánk már egyből, mert hát ezzel most tudunk majd gazdálkodni. Júj, már megint ki lett olyan csúnya szörny. Senki? Csak már olyan hangot hallottam. Oké. Akkor ne ijeszgessetek. Jó, nem akarunk beleesni a vízbe. Még kéne egy macska és egy csirke. Na, így néz ki a slime pofikája, ha meg van rémülve, mert őtőlük van megrémülve. Szegénykék. És nem csak a nagyok, hanem a picik is meg tudnak rémülni. Viszont azokat sajnálni kell, mert ők ugye nem tudnak támadni a slime-ok. Júj, ne, kidobtam sok gyümölcsöt. Ez nem jó. Júj, ne. Ennyi elég lesz, hogyha nem lövöm el, akkor viszont már a kocka eperre rakom az ingben a görgőt. Most jobb szót nem tudtam. És keressünk még egy mocskát. Mert macskák azok aranyosak. Egyrészt aranyosak, másrészt aranyosak. Szóval is cukik. Cukik a cicák. Viszont most már tényleg sprintelnünk kéne hazafele, és akkor talán előbb hazaérünk, hogy még nehogy azt mondja, hogy nincs üzlet, mert túl sokáig kellett rám várni, viszont hogyha meg is lenne ez a sok minden, júj, nem kellett volna csirke, az csak 3 macska, meg ugye egy éjjeli plort. Nem baj, attól még gyűjtöttem csirkéket, hát, hogy azért legyen nekik, ezt majd, és, jaj, nem, most kell az nekem. Most kell kimennem, hogy gyűjtsek neked éjjeli plortot, mert hát azt kell, meg macskát, mert hát ugye esteledik, és akkor jönnek elő az éjjeli slime-ok, és
Azok nagyon aranyosak, ilyen kis tündérkék, de tényleg tündérek, éjjeli tündérek, és azoktól kapunk olyan szép lila plortot, ott meg is jelent egy éjjeli tündér, azt egyből meg is ettem, remélem, hogy éhes, akkor legalább dobjál nekem valamilyen... Jaj, nekem szegény tündérkéből gonosz lény lett, szóval már nem annyira aranyos, mint amilyen azelőtt volt, de most én itt szerintem tovább megyek, nem várom meg, amíg új spannolódik, szerintem inkább menjünk, nézzünk másfele is el, hát ha arra nincsen éppenséggel egy, júj, hát de pont van, és meg is etettem. Na hol van? Hova lett? Hova lett a kis tündér? Jaj, ott van. Ott van a kis tündérké. Júj, adjál nekem finom plortot. Akkor már vigyük haza szerintem. Majd beköltözhet a barlangba, ha sikerül azt kinyitni. Amúgy az a cél most egyelőre, hogy összegyűjtsünk, hát nem a mai videóban lesz az szerintem, mert az kicsit már hosszú lenne. 500, szerintem elég egyelőre 500, ugye ilyen kis pénzecske, és akkor meg tudunk venni egy másik részt is, mert mutattam az előző részben, ugye az elsőben, hogy vannak ilyen kis másik telkek, amik egyelőre nem a miénk. Ja, igen, még a macska, és akkor ide kidobja a sok-sok ajándékot, meg a sok-sok pénzt, és ezeket is ide be kéne rakni. Azok ott úgy látom, hogy jól el vannak, viszont a csirkék, hát a csirkék azok nem éppenséggel, viszont ide, júj, hát nem ezzel, de silót kéne. Júj, hát arra még nincsen pénzem. Szerintem akkor, nem tudom, hát szerintem most így el is érkeztünk a mai videónk végéhez. Remélem tetszett ez a mai videó is. Ha tetszett, akkor nyomj le egy lájkot, és ne felejts el feliratkozni. Na, én Encraft voltam. Sziasztok!